Egyetlen biztos dolog van az életben, a halál. Nincs ez más, hogy Indonézia egyik ősi népcsoportjánál, a toradzsáknál sem, akiknek első hallásra kissé durva, már-már érthetetlen temetési szokásaik és ceremóniáik vannak. Európai fejjel szinte elképzelhetetlen hónapokig együtt élni egy elhunyt családtaggal, vagy 24 bivajt áldozni a mennyországba jutásért. Pedig a toradzsáknál ez teljesen természetes. Sőt, képesek akár egész életükön át a temetésükre gyűjteni. És hogy kik vagyunk mi? Utunkat 30 Rita szervezte. Kamerák mögött Csapó András volt. Engem pedig Mátai Andrásnak hívnak. Ezen az úton én fogom önöket végig kalauzolni. A helyszín Sulawesi szigete, Indonézia. Budapestről indulva kb. Másfél nap alatt lehet eljutni Rantepaoba, a toradzsák egyik fővárosába. Amikor megérkeztünk, már várt ránk Emmanuel, a helyi idegenvezetőnk. Pihenni nem sok időnk maradt, az első ceremónia már javában zajlott. Motorra pattantunk és már robogtunk is a helyszínre. A látvány szinte sokkoló volt. A toradzsáknál vagyunk, ahol egy halotti szertartáson veszünk részt. Amikor megérkeztünk, már zajlott a ceremónia, minek közben bivajokat ölnek le. Mi akkor értünk ide, hogy öt már a földön feküdt. A bivajok mellett rengeteg malacot és tyúkot is levágnak. Lehet talán hallani a háttérben, hogy megy a disznóperzselő. Ezt ugyanúgy feldolgozzák, és ebből hatalmas lakomát szerveznek, ahova meghívnak rengeteg embert. Akár több száz, de akár több ezer ember is jól lakhat ezekből a húsokból. A toradzsák ugyanis abban hisznek, hogy ha nem rendeznek az elhunytnak egy tisztességes temetési szertartást, akkor a halott lelke nem juthat a paradicsomba. A mennyországba jutáshoz ugyanis a léleknek ezek a levágott állatok adnak erőt. Ezen kívül az állatok leölésének van egy ennél sokkal gyakorlatiasabb magyarázata is, hogy a vendégeknek legyen mit enniük. Mint hogyha egy vágóhídon lennénk, folyamatosan hozzák az új bivajokat. Az orrukba van egy gyűrű, amivel húzzák őket, egy másik hurkot ráakasztanak a lábukra, ezzel kikötik, hogy ne tudjon elszaladni, majd a hentes megemelve a bivajnak a fejét egyetlen jól irányzott vágással belevág a bivajnak a torkába. De ne gondoljuk azt, hogy ez egy barbár szokás. Gondoljunk csak például a nálunk is létező halotti torra. A különbség annyi, hogy a toradzsáknál egy-egy temetésen akár 1000 embert is vendégül kell látni. Ezen a ceremónián, ahol mi most vagyunk, itt 10 bivajt vágtak le. Hogy hány bivaj esik áldozatul, az a családnak a gazdagságától, illetve jómódjától függ. Ilyenkor az egész család, sőt barátok, rokonok is beleadnak abba a közösbe, amiből megvásárolják ezeket a bivajokat. A jobbmódú családoknál lehetőleg minimum 24-et. Ennyi bivajt megvásárolni akár egy családi ház ára is lehet. Tehát itt, amit most megnézünk, itt akár 10 millió, 10-15 millió forint értékű bivaj is feküdhet. Ja, Salendo na tua na dulu kamu susah nak kita itu luna lagi bek. Ya, jadi ya betul ki para po lakukan to parenge damai, ambe damai, ko lami pa pisomo. Azt szintén fontos tudni, hogy ez nem csak egy kedvtelés, tehát felhasználnak minden részét a bivajnak, a bőrét, a patáját, a húsát. Nyilván nagyon sok ideig ebből él az egész közösség.
Kicsit olyan ez, mint otthon egy disznóvágás, ami számunkra egy teljesen normális dolog. Annyi különbséggel, hogy itt ugye sokkal nagyobbak az állatok, és egyszerre 10 darabot vágnak le belőle. Az indonéz emberek híresek vendégszeretetükről, amit egyből mi is megtapasztalhattunk. Az elhunyt családja nagyon kedvesen meghívott minket, hogy teázzunk velük, kávézzunk egyet, süteményt is kaptunk. Itt ülök az elhunyt férfinek a húga mellett, találkoztunk az előbb az elhunytnak az unokájával is. Maga a család az több mint 100 főből áll, és ez a ceremóniának a 4. napja már, és több mint 1000 ember jött el tiszteletét adni. Sakit di dalam hati saya itu belum masuk hati saya bahwa sampai sekarang belum sudah meninggal, padahal sudah meninggal. So sometimes Torajan people just so emotional in the first day when the people just die, and then in the last day when the dead body will take to the grave. So the dead body just keep in the house for 1 year, not ready to send to the graves. Igen, jól hallották. Egy nagyobb temetést megszervezni hónapokba, de akár évekbe is telhet, és ez idő alatt a holttest a családdal marad. De erről majd még később. Sebesar 3.022.746 rupiah. Jadi dan iko na Diyos ba tiap bulan mo diben bunga. Be kell, hogy valljam, első látásra nekünk is sokkoló volt ez az egész. Aztán, ahogy egyre többet beszélgettünk, úgy kezdtük elfogadni, hogy ez csak nekünk furcsa. Nekik ez teljesen természetes. Ez a kultúrájuk része. Úgy, mint például ez a kedves kis gyermekkori történet. Emmanuel azt mesélte, hogy amikor 6-7 éves volt, akkor a patával játszottak, mivel nem volt más játékuk, patára kötöttek madzagot és rángatták a földön, mert minél jobban megrohadt a pata, annál finom volt, mivel játszottak, később azt tették meg. Ettől a családtól mára elköszönünk, de még visszatérünk hozzájuk. Meghívtak ugyanis, hogy tartsunk velük a másnapi záró ceremónián. Hazafelé tartottunk, amikor váratlanul belefutottunk egy másik temetésbe. Ez már egy másik család volt, egy új ceremónia, annak is az első napja, a temetési menet. Ha már ott voltunk, gondoltuk, azt is megnézzük. És milyen jól is tettük. Mindenhol eladnak egyébként, mert van elég magas. Igen, van egy külön ember, akinek van egy hosszú bambuszbotja, és az így feltolja a keresztbe belógó vezetékeket. A hangulat egyébként tényleg fesztiváli.
Kicsit megpihent a tömeg most, megérkeztünk ide a Koporsóval. Közben teljesen fesztiváli hangulat van, vicceket mesélnek az elhunytról, amin a társaság hangosan nevet, újjongatnak, ami egy igazi Toraja szokás, és sört osztanak, úgyhogy minden körbejártak és dobozokból, papírdobozokból osztogatták mindenkinek a söröket. A helyiek vendégszeretete itt is hamar megmutatkozott. Alig érkeztünk meg, már le is ültettek minket maguk közé. Fotózkodtak velünk és érdeklődtek, hogy kik vagyunk, honnan jöttünk. Naivan azt gondoltuk, hogy lesz itt pár csendes percünk, amikor nyugodtan beszélgethetünk velük. Hát, tévedtünk. Bármennyire is hihetetlen, de még ez a kiabálás is a szertartás része volt. Először mi is csak néztük, hogy honnan jöhet ez a hang, aztán megláttuk a pódiumon álló fehérbe öltözött férfit. Alig, hogy megpihent a tömeg, már kezdődött is a következő látványosság, a bivaj viadal. A szervezés jó indonéz szokáshoz híven azért hagyott némi kivetnivalót maga után. A szórakozás megint fontosabb volt, mint a biztonság. Jobbnak is láttuk távozni, főleg amikor ezek a több tonnás bivajok már szinte közöttünk, a nézők között dulakodtak. A szertartások után pihenésképpen Emmanuel elhozott minket, hogy megmutassa a tipikus Toraja házakat, a tonkonánokat. Az épületek elejére feltűzött bivajfejek a gazdagságot szimbolizálják. Érdekes dolog még, hogy a házakat minden esetben észak-dél irányban helyezik el, így mindegyik ház ebben a vonalban van. Az éjszak a jövő szimbóluma, a dél pedig a halottaké. Amikor meghal valaki, mondják is, hogy délre költözött. He's afraid of me. Békések. Kedd reggel van Rantepaoban, ami itt egyet jelent, bivajpiac. Ez a világ egyik legnagyobb piaca, ahol alkalmanként 500-600, de nem ritkán 1000 bivaj keres új gazdát magának. The rope and hang up here for a few hours in order the throat more longer and more stronger. So when the throat more stronger and more longer, they put the price, the point of the price, as I mean. Okay. The spotted one is expensive one there. The albino. And this Yeah, one here albino. also, down here, right? Yeah. Találtunk itt egy különlegesebb fajta bivajt, ez egy fél albino, ami azt jelenti, hogy így az ára is értékesebb. Ez egy fiatalabb példány, így az ára körülbelül olyan 2 millió forint körül mozog. Ebben az az érdekes dolog, hogy itt Indonéziában a legnagyobb címlet az a 100 000 rupia, ami körülbelül olyan 1900 forint. Az azt jelenti, hogy itt, ami kezemben van köteg, ez körülbelül olyan 20 000 forintot jelent. Nyilván itt kreditkártyát, bankkártyát nem fogadnak el, tehát ezek az üzletek készpénzben köttetnek, ami azt jelenti, hogy akár mondjuk egy 2-3-4-5 milliós esetében hatalmas zsákokkal, táskákkal jönnek
és úgy történik meg az adásvétel. Azt hiszem, most itt azt látjuk, hogy az autóknál visszatekerik a kilométerórát, kicsit feltuningolják ezt a bivajt, hogy jobban nézzen ki, és így fényesebb legyen a szarva, és drágábban lehessen eladni. Később állítólag ezt lemossák, ezt a festéket, de szebben fog kinézni. Ez a bivaj tuning. A hely nyilván tele van bivaj ürülékkel, és valószínűleg bivajhúgyban állunk most is. Én meg papucsba vagyok. Jó óvatosan. Találtuk itt, Jézusom. Ó, kicsit beszorultunk középre. Nyugi. Állítólag nem rúgnak, de azért jó, hátrébb megyek. Találtunk itt egy másik albinót, viszont ez egyáltalán nem drágább, mint bármelyik másik bivaj. És most már én is látom a különbséget. Például, hogy a nyaka nem kecsesen áll, és kicsit olyan, hát ilyen hájasnak mondanám, vagy lóg az álla. A szőre sem olyan szép, és a mérete sem túl nagy. No mistake. No mistake. One chance. I know. Here, the way. Play game waiting. Game. The buyer. Ennyi elég is volt, a körülmények azok olyanok, amilyenek, de azt láttuk, hogy a helyi emberek nagyon szeretik a bivajokat, és féltőn őrzik őket. Ami számunkra az egész bivajpiacon a legmegdöbbentőbb volt, hogy a legértékesebb bivajok ára akár 20 millió forintot is elérheti. Persze ez nagyon ritka, és csak különlegesen szép albinó példányokért adnak ennyi pénzt, de akkor is. 20 millió forint az 20 millió forint. This is the local games in Toraja. Sometimes when they finish to cut the rice, we can make it like this one, okay? I always do to kill the time. Yeah, with my family. So when the harvest is finished, the kids come in there with their buffalo and collect it, so they make like noise and sounds. Thank you. Nagyon finom volt, most meg megyünk a helyi halpiacra. Catfish. Ez az angolna, ugye? Angolna. Ez az angolna, van belőle több méret is, kicsi, nagy. So we have a technique to cut the eel. You not cut like this, but we use like this. Then when you cut like this, very So slippery. Anuri, ito yung bara susi ito. Ditangkap. Singaluyo. Yeah, maksudnya ito susi ito. Yeah, that's Paano na bisa ganti kapon na namatay na. Nyúlik. goldfish is from the rice field. Ezeken a piacokon szerintem órákat, napokat el lehetne tölteni, de nem tudunk tovább maradni, mert most megyünk a szerintünk legizgalmasabb helyszínre, amit most még nem mondok el, hogy micsoda. Meglátjátok. Izgi lesz.
vendégségbe megyünk, úgyhogy nyilván kell vinnünk valamit, és veszünk valószínűleg cigarettát, szerintem annak örülnek a legjobban. Rasa mantap. Dicampur nasi harap apa enggak, Bang? Iya, baik. Oke. Tea, kávé, sütemény, ilyen kis cukorkák, cukor, tea, és hát cigaretta. Bevásároltunk, ajándékok az acskóban, úgyhogy mehetünk. Utunk itt, ahogy látható, hatalmas rizsföldek között vezetett, ahol az ott dolgozó asszonyok, ahogy megláttak, be is invitáltak magukhoz rizst szedni. Selesai duduk kayak Pak. Selesai. Hát, jól kinevettek. Ha munkámmal nem is, de legalább a jó hangulattal biztosan segítettem neki. Andi, szerintem te erre születtél. Lagi nih. You have yet the Trojan man. Trojan man! Terima kasih. Sama-sama. Beras semana. Semangat sama-sama. Mana kok? Na most ne essek bele. Ezt fölveszem. Segítsek? Ada lintah di kakinya. Nézd meg. Ba. Dia join, apa kan? There is something on the back of. Hol? Szeretsz egy piócát? Can you take out? Így. A toradzsák a halottaikat nem temetik el azonnal. Ha a család csak kisebb tort rendez, és a rokonok is a közelben élnek, akkor általában pár héten belül lezajlik az esemény. Ha viszont nagyobb temetésről van szó, eltelhetnek akár évek is, mire mindent meg tudnak szervezni. Okay, now we are in Buntao. So today I will show you to see the dead body in the house. So according of the story, the dead body that we will see today is almost 1 year ago. 1 year. Yeah, it's not normal for you to see the dead body, No. but in Toraja, it's just like visit the dead person in the house. Megérkeztünk a házhoz, egy ilyen kis ösvényen, benne a dzsungel közepén, nagyon hangulatos helyen vagyunk, elzárva mindentől. Meglátjuk. Halo, Andra. Selamat siang Ibu. Nama saya Andras. Selamat siang Bapak. Nama saya Andras. So we can sit in there. Most találkoztunk a családdal, meg volt a bemutatkozás, lerakjuk a cuccokat, átadjuk az ajándékot, amit hoztunk, és nem gondolom, bemegyünk akkor. Hát most ide leülünk, beszélgetünk. Jantung. Gondolom hoznak nekünk majd kávét, teát, meg megkínálnak, hogy kérünk-e. Mi odaadjuk, amit hoztunk, és utána fölmegyünk megnézni a mamát. Oké. Thank you. Beras semana.
Yang meninggal saya punya mama. Mama kalau waktu dia meninggal berapa umur dia punya? 63 tahun. Dia meninggal kapan? Tanggalnya 1 tahun yang lalu saya pikir dia meninggal tanggal 1 bulan 7. Tanggal 1 bulan 7. 2017. Kapan diupacarakan? Rencana tanggal 2 bulan 7 2018. Berapa orang datang? Mungkin ribuan lah, ribuan. Keluarga besar. Karena keluarga besar. Ya. Kira-kira berapa ekor dipersiapkan untuk upacara? Sekitar 20. Jadi kayak beda dari saudara-saudara yang lain. Yeah. Kayak kita terus toh. Okay. So she have many kind of the different feeling. Okay. So the first they will feel so sad because her mother who will be going and never back again. Okay. Another side, the another families will come, so they make like reunion. Okay. Yeah. But she's always get nervous to face of the next days, especially in the last day of the funeral, because that's very last day, and then should be say goodbye to her mom. Amíg az elhunyt nincs eltemetve, addig nem is tekintik halottnak. A testet a házon belül a nappaliban, esetleg egy külön szobában tartják, és úgy tekintenek rá, mintha csak aludna. Ezért ugyanúgy kap enni, és ugyanúgy beszélnek hozzá, mintha élne. Tidak apa-apa. Buka saja, tidak apa-apa. Ya, tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Iya. Begini. Bagus sekali dia. Geser. Lotong-lotong motoan. Bagus, suntikannya lah. Siapa nama? Damaris. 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 Oke, dari Korea Semana. Terima kasih. És tudom, mire gondolnak. Hogy maradhatott ez a test ilyen jó állapotban ennyi idő után? A válasz egyszerű. A holttestbe formalint injekcióznak, ami sok-sok évtizedre konzerválja. And then when the kids, when the grandchildren, they're going to the school, for example, they always give the message, the mom, take care of our home. Okay. Or when they beg, they say that, oh mom, grandma, we just arrived, we home now. So they're talking when still like alive. Okay. So the name of this is Buntao. Elbúcsúztunk ettől a családtól is. Most már önök is láthatják, hogy mennyire komplex a torazsák hitvilága. Pedig még nem is láttunk mindent. Okay, now we are in close to Londa. So here you can see the Tautau maker. So Tautau in Toraja is like a symbol to represent of the dead body. So the material of Tautau is made from the jackwood. And then in Toraja we have like rules. If you make Tautau for your funeral ceremony, you should prepare minimal 24 buffalo. 24. Minimal 24 buffalo. Okay. So after the Tautau is processing by funeral ceremony, then they carry the Tautau on the grave and put on the balcony. Okay. But anyway, when the balcony was finished, then they just put the Tautau in their house family. Okay. Okay, so to make the Tautau, the family should pay like 2 buffaloes.
Ami számomra megdöbbentő, hogy mennyire élethűek ezek a szobrok, és láthatóak az apró kis ráncok, a hajtincsek, és hogy milyen aprólékosan dolgozzák ki az egészet. Erre egy példa, megmutattak egy fotót, egy már elkészült szoborról. Szerintem döbbenetes az, hogy mennyire élethű. A toradzsák különböző sírhelyeket használnak temetkezéseikre, amik közül számunkra a legérdekesebbek és legfélelmetesebbek egyértelműen a sziklasírok voltak. Hú, hát nehéz mit mondani, szerintem ez a legparább hely, ahol életemben jártam. Itt vagyunk a toradzsáknak a sziklasírjainál, amit itt mögöttem lehet látni. Több száz éves koporsók, koponyák, újabb koporsók feldobálva mindenféle rendszer nélkül, és az erkély, ahova az előbb láthatott, kifaragott szobrokat helyezik. Nem tudom, hogy mennyire jön át önöknek a képernyőn keresztül, de számunkra ott élőben ez elég ijesztő volt. Úgy éreztük, hogy az erkélyen ülő szobrok minket figyelnek. Az egész helynek volt valami sejtelmes hangulata, pedig ez még csak a felszín. A sziklában egy mély barlang húzódott, amit sírhelyként használnak a toradzsák. Hogy egyáltalán bemerjünk menni, megkaptuk a világ legkényelmetlenebb fogású és leghangosabb lámpáját. Kaptunk egy ilyen lámpást, úgy érzem magam, mint Indiana Jones. A barlangban mindenhol törött koporsó, koponyák és csontok sorakoztak. A csúszós talajon óvatosan lépkedtünk, hogy még csak véletlenül se csúszunk meg, és esetleg valami olyanba kapaszkodjunk, amiben nem szerettünk volna. Itt a több száz éves csontok és koporsók között lehet látni műanyag palackokat és hasonló új tárgyakat, amiket a családtagok hoznak ajándék gyanánt. Akár üdítőket, cigarettát, nagyon sok cigarettát, vizet, és akár bármilyen ajándéktárgyat. Folytatódik a temetési szertartás. A korábban megismert család meghívott minket, hogy jöjjünk el a misére, és imádkozzunk közösen velük. Most már így zajlik. Egy ideje megy és lehet hallani, hogy a pap Bibliából idéz, és közös imádság zajlik. Benne már nem fogunk tudni beszélni egyébként, mert csendbe kell maradni, és a helyszín is olyan, hogy nem mászkálhatunk körbe-körbe. Hogy utána mi fog történni, ezt most pontosan nem tudjuk, az biztos, hogy a holttestet felrakják az egyik teherautóra, és elviszik a temetőbe, ahol a végső nyughelyére helyezik. De nézzük meg, hogy akkor mi zajlik most a dabában. Itu tujuan. Pencobaan mengimpit aku dan menjadi keluhanku. Firman-Mu ku pegang selalu, sayap-Mu tempat berteduh. Firman-Mu Tuhan. Eddig még nem beszéltünk a toradzsák vallásáról, pedig szerintem ez is nagyon érdekes. Azt tudni kell, hogy Indonézia nagy része muszlim. Ennek ellenére az itt élők többsége meglepő módon keresztény vallású, ami összefonódott ősi animista hagyományaikkal.
firman-Mu ku pegang selalu, maka amanlah jiwaku kadam itu kutoe manda. Tabe lagotosi bayu lambak. Digente to diperdungi bunga. Tuma perintah tungkasanganna. Pamadodo kita tumampata. Furcsa dolog számomra az, hogy ahol korábban a bivajokat levágták, az a helyszíne ennek az imádságnak. És a két koporsó is azon a helyen fekszik, ahol korábban a bivaj vért. A hosszas szervezés miatt előfordul, hogy egy temetésen, ahogy itt is, több családtagot helyeznek egyszerre végső nyugalom. Közben megérkezett az ebédünk, kis tállakba hozták, berakták középre, és mindenki szabadon vehet egy ilyen papír tányéra magának. Van hal, aztán van disznó ilyen krumplival, ami ilyen, körülbelül ilyen vastag bambusz csőben sült, tüzön, szabad tüzön, illetve van egy ilyen tengeri apró halas, hát van benne mogyoró és nem tudom miféle, és ugye kézzel leszünk, jobb kézzel, szigorúan jobb kézzel, és az előbb egy kis tálkával le tudtunk mosni, hogy ugye tiszta legyen a kezünk. Úgyhogy kezdem a spenuttal, tengeri spenuttal. Kicsit csíp, sós, de teljesen ehető izom. És ennek ezek az apró kis halacskák. Tengeri íze van. Én szeretem a halat, hogy ezzel így nincsen probléma. Jön a disznó. Úgy néz ki, hogy akkor nem kézbe fogjuk vinni a koporsókat, hanem mégis a teherautókra fogják felrakni. Ugye az előbb az még nem volt tiszta. Thank you. Érdemes szerintem megnézni a kontrasztot a teherautónak a napemelzőjén, és hogy hol vagyunk és mi használják. Mielőtt a koporsókat átszállították végső nyughelyükre, a család nagy fotózkodásba kezdett, amiből természetesen minket sem hagytak ki. Ahogy a képeken is látszik, az emberek jókedvűek, mosolygósak. Gondolná bárki ezeket az arcokat látva, hogy egy temetésen vagyunk? Ja, most képet akar. Sudah. Ennél már csak az volt furcsább, amikor pár perc múlva már azon kaptam magam, hogy én is ott állok a férfiak között. Dami yang ni, guru belak mangi. Anak aku masih ambil. És szerintem mindenki rajta van, hogy mennyire nem. Szerintem nekem ez így elég volt. Hát rendes, nem az volt, hogy csak úgy valaki odaáll, hanem rendesen rajta volt a vállamon, és brutál nehéz az egész. És hát nehéz megfogni. A másik meg az egyik férfi még rácsapott a fenekemre, hogy hajrá, gyerünk, csináljuk.
Dadah. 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 Wow. Opa. What happened? They just make throwing water for fun. Volt egy pihenő, most mennek tovább. Egy sárra dobálják egymást, súlyogatnak. Közelebb nem megyünk neki. Buenas, siguiente. Pintar. Dia ganteng? Ya. Ganteng? Sangat ganteng. Azt mondják, hogy nagyon jó képű vagy. Jaj, köszönöm szépen. They wanna make because it's clean, so they must be make beauty. We are also clean. We are in danger. Megkóstoljuk a helyi piát. Szerintem, mint a ló, úgy Erjesztve. Ki még nem ittál ilyet, Bali, ne idegesítsen. De ez nem olyan. Ez szénsavas. szörnyű. Adj ide! Joghurt. Joghurt. Alkoholos kefir. Hello, Dada, Dada. Dada. Hello. Dada. Ezzel találtunk egy fehér bivajt, ott be van zárva, hatalmas fehér bivaj, az albino, szerintem ez az, amelyik 20 millió forintot ér. The albino? Yeah, the albino. 100 million. They said they put more than 500 million. Ez az albino bivaj itt több mint 10 millió forintot ér. És nem vagyunk részegek, tényleg 10 millió forint. Mondjuk szép is. Woo! Hi. Nagyon érdekes a dolog, mert alapvetően olyan az egész, mint egy fesztivál, mindenki nevetgél, a gyerekek, nem is csak a gyerekek, mindenki játszódik, egymást fröcsölik, és egy pillanat alatt így megváltozik a hangulat, mint például most, és sír a család most már ott a koporsónál, és csöndesebbek lettek, már nem rohangálnak a gyerekek se, most talán ez a szomorú pillanata a temetésnek.
Én most megtudtam Emmanueltől, hogy ez a házi sírhely, ahol berakják körülbelül érkezési sorrendben a koporsókat, nyilván a gödör aljára az elsőket, és így utána feltöltik teljesen, és ez az egész ház ez egy családhoz tartozik, tehát a család minden tagját ide fogják elhelyezni. Ja. Satu lagi. Kita semua akan dirubah. Karena yang dapat binasa ini harus mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini harus mengenakan yang tidak dapat mati. A temetés végeztével mi most elköszönünk a toradzsáktól. Megköszöntük a helyi családoknak a meghívást ezekre az eseményekre. Szerencsésnek mondhatjuk magunkat, hogy betekintést nyerhettünk ebbe az idegen kultúrába. Az ősi és kissé nyers szokásaik ellenére a toradzsák kedves és rendkívül barátságos emberek. Jövőjükkel kapcsolatban viszont nekünk is vegyes érzéseink vannak. Egyrészt jó volt látni, hogy a mai rohanó világban is vannak olyan tradíciók, amik máig fent tudtak maradni. Másfelől viszont elgondolkodtató, hogy ezek a szokások mennyire fenntarthatóak. Sok helyi fiatal pazarlásnak érzi az ezekre a szertartásokra fordított pénzt és energiát. Ilyenkor felmerülhet bennünk a kérdés, hogy mi a fontosabb. Egy ősi tradíció fenntartása, vagy a már meglévő javak tudatosabb felhasználása. Ennek megválaszolása viszont már nem a mi feladatunk. Wow.